Nem tudom, hogy ez ilyen magyar mentalitás, vagy egyéni visszamaradottság, de maradjunk inkább az utóbbinál. Ma az óvodába mentem a gyerekkel, megpróbáltam leparkolni, ott párhuzamosan parkolnak az autók, láttam is egy helyet, megközelítettem 15 km/órával, majd elhaladtam egy kicsivel a hely mellett, és hát egy autó állt pont a hely előtt, és anyuka fogta, és kicsapta az ajtót. Én megálltam nyilván, mert kellett állnom, máskülönben leviszem az ajtaját. Majd néz rám, nem történik semmi, becsukja. Én azt hinném, hogy akkor gyorsan távozik a helyszínről, tudván, hogy fasságot csinált, de nem, hanem fogja és kinyitja a hátsó ajtót is, és így egy 1,5 percen keresztül veszi ki épp a gyerekét a kocsiból. Hát mondom, jó, végül is nem sietek, akkor már megvárom, ha már megpróbáltam leparkolni, és ő ezt így akadályozta, nem baj. Jó, kiszálltam, mondtam, hogy legyen kedves, nézze már legközelebb a tükröt, mert hogyha speciál nem leparkolni akarok 15-tel, hanem megyek tovább esetleg 30-al, akkor valószínűleg leviszem az ajtaját. Jó, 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 köszi. Majd jövünk ki az óvodából, pont tök véletlenül egyszerre, és mondja nekem, hogy ez egy óvoda, nem kell száguldozni. Nice. Nem tudom ki, hogy szokott leparkolni, de viszonylag nagy sebességgel ez nem megy.